hang forog. Szúnyog van. Szúnyog forog, álkamera forog. Mennyi az idő? Nyomast Hát még a a témát. Soma. Soma. Szóval a Nové Somával közös számunk. Ez hogy alakult? Ti kezdtétek el? Bencének egy ötlete volt, ami teljesen nem ilyen volt, mint amilyen most lett. Igen, tehát ez egy, az például ütők terén ugye én arról tudok beszélni, egy érdekes dolog, mivel ugye 7/4-es és 4/4-es részekből épül fel a dal. Egyszerre szólal meg végül is 2 groove. Az egyik az egy ilyen agresszívabb, ilyen 2/4-szerű, ugye, de nem az, mivel 7/4-ben vagyunk. A másik pedig 14/8-os ilyen afro-kubai jazz groove, de azért ez elég túlzás ez a kifejezés. Nagyon sokkal lassabb volt a mostani tempónál, meg ilyen... Tehát a basszus szólamot játszottad be, és az lett most a gitár szólam végül is. Így volt. Így volt. És ebbe énekel a Soma. A Somának meg így egyszer csak így nem is tudom, hogy mikor találtuk ki, hogy kéne vele közös szám, de hogy így... Kecskeméten találtuk ki. Arra nem emlékszem. Kecskemétre nem emlékszünk, de valószínűleg ott találtuk ki. Előtte is kitaláltuk már, de ott szóltunk neki, hogy mi lenne, és mondta, hogy jó. És lett. A San Pedrónak a basszus szólamát még amikor a Gergővel a Popeye zenekarban zenéltünk, akkor találtam ki, hogy lehetne ebből egy számot csinálni esetleg. Aztán ott meg abból így nem lett semmi végül is. És akkor próbálni így elkezdtem játszani, a Gergő kitalálta ezt a dobot rá, és annyi volt, hogy még ezen felül volt még egy régebbi számunk, aminek szintén San Pedro volt a címe, csak az ilyen teljesen más hangulatú szám volt, viszont ezt a szinti szólamot, ami a számban is hallható, és most már gitárral is ki van egészítve, az már akkor is megvolt, és azt emeltük át bele, meg a Popeye számnak a régi basszusát, meg ezt az új groove-ot, és akkor így lett. 3 különböző ötletből lett egy. Több évre vissza is nyúlik egyébként. Igen. Jó, hát nem, de hogy amit az Oliver is mondott, a basszus szólam, amit a Popeye találta ki, Ja. meg a szinti szólam is, mert az még a legelső, az a legelsőre akartuk csinálni, csak úgy voltunk vele, hogy igazából szar. Igen, és az is volt. És ez is volt. És most már nem szar. A Crystal című számot igazából Oliver írta egy este alatt. Azt az volt, hogy így otthon voltam, kéne új kaktuszszám, jó, gitározgattam, és akkor így bevittem a többieknek, hogy ez így jó, és akkor így azt mondták a többiek, hogy jó, aztán így felvettük, és akkor ez lett. Ezen nincs nagy sztori igazából. De ez kb. Ennyi. Jó. Time. Arról lehet sokat beszélni, bazd meg. Te beszélhetsz arról. Jó. Szóval nekem a Time az egy ilyen, az volt az első szám igazából, ami az új lemezről van, és így eljátszottam így a kaktuszba. Nekem ez ilyen, kicsit ilyen fesztivál hangulat, meg trap, meg minden. És én nagyon szeretem, mert hogy így kicsit így szétviszi az ember agyát, és az tök király. Azt így most már sokan ismerik. Csináltunk egy feldolgozást. Feldolgoztuk a Crazy című számot. Egészen pontosan átdolgoztuk, mert annyira sajátosra sikeredett, hogy egészen saját részeket írtunk hozzá. És mi ezt nagyon szerettük játszani, de hát ugye egy feldolgozás volt, és amit ugye mi nem adhattunk ki, de nagyon megszerettük ezeket a részeket, és igazából a ismerőseinknek sem annyira tetszett, tehát azt így végül is ki is raktuk a repertoárból. Viszont nagyon sok elemet átemeltünk a Time című számba, és hát nagyon meghatározó elemeket igazából. És talán ez az a szám, ami a ilyen nagyobb volumenű, ilyen legnagyobb ívű, igen, ez egy jó szó rá. Szóval a Guinness című szám, ez is az egyik első, amit az albumról hallottam, és ez ilyen, én úgy voltam vele, hogy ez talán az egyik legrádióbarátabb. Hát ez kicsit ilyen elektronikus zene, ilyen basic, és szerintem ez az egyik legkönnyebben befogadható szám az új albumról. Az a... India Hustle, az igen. a kedvencem. Na, akkor legyen. Nekem az nem tudom miért, nekem Az a legpopposabb módszer. meg az Airi Mafiás számokra hasonlít nekem legalábbis. És így nagyon bírom, hogy az elején nem kell játszanom, és csak így élvezem a zenét. Én csak annyit szeretnék mondani az India Hustle-ről, hogy így szerintem ezt a legjobban Bence barátom foglalt össze, nem te.
mert nem vagy a barátom, aki így azt mondta, hogy ez így a tökéletes filmzene. Ezt most így úgy értve, hogy mit tudom, ilyen üldözős jelent, vagy valami, nem tudom, így szerintem is ez így rohadtul beleillik, hogy így a filmbe egy tök jól téma. Ennyi. A Mute című számot Oliverrel írtuk töröcskén. Igazából a lebegős szőnyeg szinti-szerű szólam, az egy nagyon-nagyon sok effektel rendelkező gitár, és erre egy teljesen improvizatív ötlet volt a gitár, és annyira megtetszett, hogy ezt úgy, ahogy van benne is hagytuk. Ez is kb. Olyan volt, mint a másik, a Crystal, amit mondjuk egyedül csináltam, de hogy ez is az a... Egyszer csak valahogy így jöttek az ötletek, meg nem tudom, és akkor így lett. Meg a Gergőt megszivattuk, ahogy szoktuk. Igen, nem is maga a dob groove a nehéz. Nem lejátszani nehéz, meg technikailag ennél sokkal bonyolultabb számaink vannak, például szerkezetileg, mert hogy ez egy elképesztően monoton szám, és monotonan ugyanaz a tömény groove, és talán ez volt, amitől a legjobban féltem így most így a stúdiózásnál, hogy én ezt hogy fogom feljátszani, mert tudom, hogy nekem nem az a legnehezebb, mikor hát egy kis ilyen, egy kis olyan, és sok a váltás, és ilyen nagyon mozgalmas, hanem pont az, hogyha nagyon monoton és nagyon keményen pontosan tartani kell ugyanazt. Mint a She Be Like, igen. Hogy oda is így kitaláltam azt a groove-ot. Azt tényleg én találtam ki. Magamat szivattam meg, jó, de amikor a She Be Like-ot írtuk, akkor nem gondoltuk, hogy egyáltalán élő zenekar leszünk. Vagy egyáltalán zenekar leszünk. Ez a Liza, az a Liza című számunk. Viseli talán a legfurcsább címet, amit a kishúgom mondott, akit Lizának hívnak, hogy éppen a kutya azt keresgéli, hogy vajon ez a Liza, az a Liza-e. És akkor ezt annyira megtetszett nekünk, ez a szókapcsolat, hogy így összevonva egy nagyon érdekes számcímet adott. A lemezen található 4 átvezető is. Ebből 3-at az Oliver írt, 1-et pedig én. És nekem ez tök érdekes volt, mert életemben először használtam úgy az Abletont, hogy nem csak dobot midizek. Mert ugye dobosként eléggé ilyen ritmusorientált ember vagyok mindenféle zenében, viszont ez nem metronomra lett följátszva, ez abszolút érzésre, kiválasztottam ilyen hangokat, hangmintákat, amire raktam egy jó adagnyi effektet, meg így olyanná csináltam, amilyet én szeretnék hallani, és teljesen érzésre játszottam föl a hangokat, és ez nekem egy tök érdekes játék volt. A maradék 3 átvezető, az egyik az nagyon vicces, a buszos bácsis átvezető, ami egészen konkrétan annyi, hogy az történt, hogy megállt a busz, ugye? És akkor mondta a bácsi, hogy hát megállt a buszba, ezért menni kéne, meg minden, de megállt a busz, és akkor felvettem, hogy a busz meg van állva, és akkor ebből csináltunk egy ilyet, mert ugye csomó van ez a pittyogás, meg ez a dispatcher rádió hang effekt, és az teljesen ilyen, ez is ilyen már szokásos ilyen űr hang effekt elreverbezve az így az lett, és akkor utána meg viccesnek gondoltam, hogy aztán bejön, hogy hát megállt az autó, nem megyünk, meg faszom, és akkor ez így nagyon jó. Ez azért vicces, tehát ez azért poén. A másik 2-t meg így megírogattam ilyen, azt emlékszem, hogy azt már nagyon régen kitaláltam ezeket a zongora szólamokat, meg nem tudom, csak így nem lett belőlük semmi. És gondoltam, hogy hát jó, ez majd ilyen átvezetőnek így jó lesz. És akkor lementünk Pécsen a Bencével az elektronikus zenei média művészet szakra, és ott felvettük a zongorát, aztán ezt így összeraktuk. Ezek csak tényleg ilyen kis rövid hangulatfestő számok, hogy legyen az is. Nem akarnak sokat mondani, mint ahogy általában a zenénk ilyen, hogy hívják. Nem az, hogy nem szól semmiről, csak hogy ilyen hangulatfestő zene, és hogy ez csak így jól szólnak, meg jól szerettük őket, aztán rajta lettek. Ez így kb. Ennyi. És akkor ez volt a lemez. Köszönöm.